Mi ennek a nyílt konferenciának a témája? Az a megtiszteltetés érte Magyarországot, hogy a Brassó-járás után most lett az UNESCO-nak egy kiemelt kulturális intézménye a táncházmozgalom, és a táncházmozgalom, mikor ez mozgalommá vált Magyarországon a 70-es években, akkor tulajdonképpen ez a gondolatmenet, az eredeti anyagnak a hű interpretálása, ez felkerült a színpadra. A Csóri Sándor fogalmazta meg akkor valamelyik napilapba, hogy a néptáncnak két nagy korszaka volt. Egyszer, amikor felment a színpadra, és a második nagy korszak, mikor lejött a színpadról. Na most ez befolyásolta az egész magyar néptáncművészetet, természetesen jó magyar szokás szerint óriási vitákkal, tehát voltak olyanok közöttünk, akik a tiszta forrást akarták bemutatni, ami összefüggésben volt a táncházmozgalommal, de hát voltak olyanok, akik az tiszta forrásból akartak építkezni és koreográfiát csinálni. Hát ezek annak idején nagy viták voltak, most már nincsenek ilyen viták. Kevesen tudják, hogy ez hogy zajlott le, és milyen eredményei lettek. És a Diószegi László, aki a Martin Szövetségnek, a Martin Néptánc Szövetségnek az elnöke, az fogja ismertetni azt, hogy milyen eredményei vannak. A vitákból milyen eredmények születtek. Szerintem Európában a magyar néptánc művészet, mondom még egyszer, a néptánc művészet, de amiben benne van a koreográfiai művészet is, vezető szerepe van. A magyar néptánc művészet jelene és jövője hogy áll? Úgy áll, mint a magyar kultúra. Minden pénzt elvesznek. Úgyhogy de nem lehet agyonverni, mert a rendszerváltás után hiába szűntek meg a legnagyobb fenntartó szervek, mondjuk a szakszervezetek, a legjelentősebb együttesek és a legjelentősebb koreográfusok szakszervezeti együtteseknél, építőknél, HVDS-nél, vegyiparinál, vasasnál működtek, hiába nem lehetett agyonverni, most is léteznek és nagyszerű munkát folytatnak. De azt látom, hogy szökőkutakat építenek falun, uniós forrásból, meg csinálnak egy kertet valahol a Sáros út közepén, és ez mind uniós forrásból megy, azt még nem láttam, hogy valamelyik együttes meg akarnak menteni. Várjuk ezt a pillanatot. Még senki nem segített minket ebben. De ha nehezen is, de létezik, és agyonverhetetlen a dolog. A művészeti alapiskolákban ebben a pillanatban 80 000 6 és 14 év közötti gyerek táncol. 80 000. Úgyhogy globalizáció ide, globalizáció oda, nem kell betolni. Ennek 80 000 gyerek, akiből majd felnőtt lett, az pont elegendő ahhoz, hogy ezt a kultúrát fenntartsák.